Sok szeretettel köszöntök mindenkit, és folytatódik a csoda. Kérem szépen, az az isteni gondviselés, hogy a Talmud közel 2500 lapjából pont úgy jött ki a lépés, hogy tegnap is, és ma meg még inkább az új évvel fogunk foglalkozni. Mi más lenne ez, mint egy isteni gondviselés? Pont úgy jön ki a lépés, az Éruvin traktátusban, ennek tényleg tulajdonképpen nem sok köze van a Rosh Hashana ünnepéhez, úgy jön ki a lépés, hogy pont azon a napon, amikor készülünk az új évre, ezen a napon az új évről lesz szó. Tegnap még csak abban a kontextusban volt szó az új évről, hogy az Éruvot hogyan kell csinálni, egy szentségnek számít-e a Rosh Hashana két napja, vagy két különálló szentségnek számít. Ma viszont már az imákkal is foglalkozni fogunk, a Rosh Hashanai imákkal, a Rosh Hashanai liturgiával, úgyhogy tényleg nem tudjuk másképp értelmezni ezt, mint egy isteni jel, hogy jó úton járunk, és csak előre. Úgyhogy a Talmud Éruvin traktátusának 40-es lapját fogjuk ma elemezni. És mielőtt rátérnénk a liturgiára, az újévi liturgiára, előtte még visszatérünk egy kicsit a tegnap tanultakhoz. Tegnap egy történettel fejeztük be. A történet arról szólt, hogy Rav Seishes, Rav Chisda és Rav Nachman vendégségben voltak a Reish Galusa, a fejedelemnél, és kérem szépen a diaszpora ünnepjének második napján voltak, tehát ünnep volt, a diaszporában két napot kell tartani az ünnepet, ahogy ezt mindjárt tudjuk, és ők a második ünnepnapon voltak, ami egy rabbinikus előírás, és hoztak finom szarvaspörköltet. Ezt a szarvast az ünnep első napján ejtették csapdába, és a második napján vágták le. És az volt a Rav Nachmannak és Rav Chisdának a véleménye, hogy mivel itt az ünnep második napjáról van szó, amit csak a szafek, a kétel miatt tartunk, ezért meg lehet enni ezt a szarvaspörköltet a következő érveléssel. Ha tegnap volt ünnep, és tegnap csapdába ejtették ezt a szarvast, ugyan nem zsidók voltak, akik az ünnepet úgymond megszegték, de ilyenkor mégis előírás, hogy ne legyen hasznunk ebből az ünnepszegésből, ezért várnunk kell egy napot. Nos, ez megtörtént, mert most már másnap van, tehát ilyen értelemben meg lehet tenni a pörköltet. Ha pedig nem tegnap volt az ünnep, hanem ma van az ünnep, akkor nem érdekel, hogy tegnap fogjuk rejtették. Az pedig, hogy levágták az állatot ma, azt lehet, hiszen ünnepen lehet ételt készíteni. Ez volt a tegnapi érvelés, és erre mondta azt Rav Seishes, hogy nem, mert szerint a két ünnepnap, a diaszporában lévő két ünnepnap az egy hosszú napnak számít, és ezért nem lehet ezt a érvelés, ezt a variálást, ha úgy tetszik, az ünneppel kapcsolatban megcsinálni. Ma ugyanennek a történetnek egy másik változata, vagy egy másik változatával fogjuk kezdeni a tanulást, ahol ugyancsak szarvaspörköltről van szó, de egy kicsit másképp jegyezték fel a történetet. Más volt a vita Rav Seishes és Rav Nachman Rav Chisda között. Nézzük, hogy hogyan szól a történet ebben a változatban. A 39-es lap alján, B oldalának alján tartunk. Amara vási le dida amár le mára húbár távja láb itztedid. A vási azt mondta, nekem úgy mesélte ezt a történetet a mémár, hogy nem egy csapdába ejtett szarvasról van szó. Nem arról van szó, hogy az volt a probléma, hogy az ünnep első napján csapdába ejtették a szarvast, másik napján levágták, és most a másik napján vitatkoztak arról, hogy meg lehet enni ezt a szarvast, vagy sem. Hanem arról volt szó, hogy
az ünnepnapon magán, az első napján az ünnepnek, hoztak egy szarvast, amit a szombat határon kívülről hoztak be. És ugye akkor itt az ünnep szegése, az ünnep megszegése az az volt, nem az volt, hogy fogjul, vagy csapdába lejtették az állatot, ami amúgy egy tórai ünnepszegés, hanem az volt, hogy a Tchum Shabbos, a szombat határon kívülről hozták be a pörköltet. Akkor mi volt a vita? Miért volt az, hogy Nachman és Rav Chisda annak ellenére, hogy itt egy ünnepszegés által jött be a pörkölt, ennek ellenére megették a pörköltet? Manda achal szavára bobis visszal, zem mutar bisszal visszal áche. Ők azt mondták, hogy tekintettel arra, hogy itt egy rabinikus tilalomról van szó. Ugye? Mert maga a Tchum Shabbos, a szombat határ, az egy rabinikus tilalom. Az is egy rabinikus tilalom, hogyha egy nem zsidó vallású személy, értem, szombatszegést követ el, akkor abból nem húzhatok hasznot. Ezért annyi könnyebbség ebben az esetben van, hogyha a szombat határ megszegésével szegte meg az ünnepet egy nem zsidó vallású személy, de nem az én érdekemben, hanem egy másik zsidónak az érdekében, akkor nekem nincs az a büntetésem, hogy meg kell várnom azt az időt, amit nyertem azáltal, hogy ő megszegte a szombatot, és csak a szombat kimenetele után ezt az időt megvárva húzhatok hasznot ebből a szombatszegésből. Én azon nyomban hasznot húzhatok ebből a szombatszegésből. Értsük, hogy még egyszer, hogy miről van szó. Alapból, ugye, ha egy nem zsidó a szombatot megszegi, értem, mit tudom, főz nekem egy pörköltött sábeszkor, akkor én azt a pörköltött szombaton nem ehetem meg, de még moce sábeszkor, a szombat kimenetele után sem ehetem rögtön meg, hanem meg kell várnom azt az időt, de is se jászul, amennyi ideig egy pörkölt megfőzése tart. Ugye? Miért? Mert a rabbik nem akarták, hogy komolytalanul vegyük a szombatot, és megkérjünk nem zsidókat, hogy szegjék meg a számunkra a szombatot, vagy hogyha megszegték a számunkra a szombatot, akkor azon nyomban hasznot is húzzunk belőle. De Rav Nachman és Rav Chisda szerint hol voltak ilyen szigorúak a rabbik? Abban az esetben, hogyha egy tórai tilalomról volt szó, és ha ezt a tórai tilalmat közvetlenül nekem, az én érdekemben szegték meg. Ha viszont egy rabbinikus tilalomról van szó, és nem is az én érdekemben szegték meg, hanem valaki másnak az érdekében, akkor én azon nyomban hasznot húzhatok belőle. És erről volt itt is szó, mert az, hogy behozták a szarvashúst a Tchum Shabbos-en kívülről, a szombathatáron kívülről, az egy rabbinikus szombatszegés, és a húst azt az egy rabbinikus szombatszegés, és magát a pörköltöt nem nekem hozták, hanem a fejedelemnek, akinél vendégeskedtem. Tehát ez olyan, mintha valaki másnak hoztak volna, és én hasznot húzok abból, amit valaki másnak hoztak. És ezért megengedték, Rav Nachman és Rav Chisda megengedték, hogy hasznot húzzak belőle, és rögtön megették a pörköltöt. Mándelő, jachál, szavarod, kalde, asszile, bémid, rassag, a lussza, dájtad, a kudarában, a nassz. Rav Seishes miért nem értett velük egyet? És itt azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon logikus az, amit Rav Seishes mond. Igazatok van, hogy normál helyzetben, ha csak egy rabbinikus szabályt szegtek meg, akkor ha nem nekem közvetlenül, az én érdekemben történt az ünnepszegés, akkor én rögtön hasznot húzhatok belőle. De ebben az esetben nem erről van szó. Mert amikor valamit hoznak a fejedelemnek, a résgalutának, akkor eleve azért hozzák, mert tudják, hogy ő nem egy magánember, hanem egy iscibúr, egy közösségi, vagy egy celebritás, akinél csomóan vendégéskednek, és így tovább, és így tovább. Tehát tudják, hogy ez nem csak neki szól. Tehát amikor a szombatot vagy az ünnepet megszegték, akkor nem csak az ő érdekében szegték meg, hanem hanem az egész közösség érdekében is. Ezért Rav Seishes nem evett belőle. Jó, akkor a történetnek ez a változata is teljesen koherensnek tűnik. Egy dolog nem stimmel vele, hogy az előző változatában a történetnek ott
ugye volt egy olyan vége a történetnek, hogy ugye az egész történet arra épült rá, hogy a vita arról szólt, hogy egy szentség vagy két szentség, a két különálló szentség, a Rosh Hashanah két napja, és végül elment Rav Seishes Rabba Bar Shmuelhez, és megkérdezte tőle, és Rabba Bar Shmuel azt mondta neki, hogy a másik két rabbinak volt igaza. És ugye ez a része a történetnek nem stimmel bele ebbe a mostani változatba. Va Ashkechén Rav Seishes Rabba Bar Shmuel, va Amarlé, azt mondja, a Talmud ez szerint a történet szerint, vagy ez szerint a változata szerint a történetnek, hogy hajut valami ajlam, soha nem is volt ez a vége a történetnek, nem történt meg. Az a vége, utána elment Rav Seishes Rabba Bar Shmuelhez, és megkérdezte, hogy kinek van igaza, ez nem része a történetnek. Oké. Okay. Most akkor ezek szerint arról azt mondjuk, hogy ha van általában egy szombatszegés, amit az érdekemben egy nem zsidó megszegi a szombatot, akkor nekem abból a szombatszegésből nem lehet hasznom szombaton, sőt, még szombat után is meg kell várnom azt a bünti időt, amíg amúgy én megcsinálhattam volna. Tehát, hogy főznek nekem egy pörköltöt, annyi időt kell várnom a szombat kimenetele után, amennyi ideig a pörkölt főzése tartana. De ha egy nem zsidó a szombatot csak a rabbinikus szinten szegte meg az érdekemben, akkor esetleg van arra mód, hogy én engedékenyebb legyek ezzel az ügyel kapcsolatban. Ráadásul, hogyha nem az érdekemben szegte meg, hanem valaki másnak az érdekében szegte meg, akkor meg eleve már hasznot húzhatok belőle. És erről szólnak a következő kis történetek, epizódok. A hull lifta, de azt jelenti, hogy ez a nafak rava házédek misse, sarav rava le mizva minej. Amikor Machozába, az egy babiloniai város, hoztak be fehér retket, és Sávesz volt, és Rave látta, hogy a fehér retek már kezd romlani. És tudta, hogy ha még várunk, akkor már nem lesz használható a fehér retek. Azt mondta a közösségének, megengedem, hogy vegyetek a fehér retekből Sávezkor. Most gondolom, itt az volt, hogy nem rögtön fizették ki, hanem elvettek a fehér retekből. Ugye, mi lehetett volna a probléma? Miért engedte meg? Amár ha vádálj, mert ezt mondják. Azt mondta, nézzük, mi volt a fehér retek genomja. A fehér retket biztos, hogy már tegnap levágták, vagy leszületelték. Azért maga a tórai szombatszegés nem ma volt. Nem szombaton, hanem még szombat előtt. Mája mát chutzre tchum ászja. Most mi az egyetlen probléma, hogy a tchum sáveszen kívülről, tehát a szombathatáron kívülről hozták be a retket. Na jó, de hát a Bobi is vissza az-e, muta lecha lisza lachem, a korsakén hajdár dájtaden achrim assza. Igen, csak hogy ez a szombat határon kívülről való behozatal, ez egy rabbinikus szombatszegés, nem egy tórai. És mert a szombat határ eleve fogalma, a szombat határ fogalma az egy rabbinikus törvény. És a piacra, amikor behozták a retket, akkor nemhogy egy másik zsidónak hozták volna, ami ugyancsak ebben az esetben azt eredményezte volna, hogy rögtön én, akinek nem közvetlenül megszegték a szombatot, rögtön hasznot húzhattam volna belőle, hanem itt miről van szó, hogy meg haza lakosságának hozták be a retket, akik többségükben nem voltak zsidó vallásúak. Akkor meg pláne, hogy hasznot húzhatok belőle. Kivéve haza, de akkor mápisi, umájti lejú, asszer lejú. Viszont amikor Rava kezdte látni, hogy hétről hétre ismétlődik, és eleve több retket hoznak be a piacra, mert látják, hogy a zsidók veszik a retket, akkor azt mondta, na jó, ennyi volt. De arra, hogy rászoktassuk magunkat arra, hogy miattunk megszegjék a szombatot, azt már nem. Hánhub nége nana, de gazulé asszab jöjjöm töv séni. Le urta, sari le ura vina, le urchebe le alter. Voltak ezek a, hogy mondanánk ma magyarul, virágosok, akik a esküvői baldahint díszítették mindenféle növényekkel, így például Hadassimmal, Mirtusszal. És a Mirtusz, amit hoztak, vagy amit használtak, az olyan Mirtusz volt, ami tegnap, és tegnap pedig az ünnep második napja volt, hoztak be, vágtak le a nem zsidók a fáról, ugye az ágakat, hogy értsük, mire van szó. Tehát mondjuk vasárnap hétfőn ünnep van, hétfő az ünnep második napja, kedden
pedig ezek összeraktak, volt valami esküvő, és összeraktak egy esküvői sátrat, baldahin. Amit olyan mirtuszágokkal díszítettek, amit tegnap vágtak le, ugyan nem zsidók, de ezzel szombatszegés volt. Most mit mondott a erre Ravina, hogy nem kell megvárni azt az időt, amennyi idő alatt én levághattam volna, leszüretelhettem volna ezeket a mirtuszágokat, hanem rögtön lehet az illatukat élvezni. Amelé Rave bártak lufale Ravina lészer lejumár. Erre Rave azt mondta Ravinának, hát miért nem tiltod ezt be? Mipnél se én nem létaira. Betilthatnád annak ellenére, hogy valóban most már eltelt a megfelelő idő, és az ünnep másik napja volt, és van mindenféle okod arra, hogy engedékeny legyél ebben a kérdésben. Mégiscsak be kéne tiltanod. Miért? Mert az emberek, azok a zsidók, akik ezt ennek hasznát látják, ők nem bné tajra, nem tóra tudósok, és azért nem fogják tudni, hogy mi az oka az engedménynek, és eleve az ünnepekkel kapcsolatban ezért könnyelműen fognak eljárni. Mászki flérab smája tájmon, de innen nétajra, hab nétajra saj, be innen végte is a jászú. Most erre azt mondta Rav Smája, milyen furcsa ez a párbeszéd. Mit mondott Rava? Ravinának? Tiltsd be, mert ezek nem tóratudósok, és ezért nem tanult emberek, és ezért nem fogják tudni, hogy miért engedted meg a mirtuszágak azonnali használatát, és miért nem írtad elő, hogy meg kell várni azt az időt, amennyi idő alatt te hoztad, vagy te vágtad, vagy te születelted volna le a mirtuszágakat. Amiből úgy tűnik, mintha tóratudósokra lett volna szó, az már mindenki egyetért, hogy rendben van, hogy lehet hasznot húzni belőle. De hát miért? A mirtuszágak levágása az egy tórai ünnepszegés, vagy szombatszegés, tehát ez az egész engedmény, amiről az előbb beszéltünk, nem érvényes, mert minden engedmény, amiről mi korábban beszéltünk, az akkor volt, amikor maga az ünnepszegés egy rabbinikus tilalmat szegett meg, és hogyha nem miattam csinálták, akkor azt lehet használni, nem kell megvárnom azt az időt, a bechdeise jászu, azt az időt, amennyi idő alatt én ezt meg tudtam volna csinálni az ünnep után. De itt nem erről van szó. A mirtuszágak levágás az egy tórai tilalom. Azt mondta nekik, na jó, igazatok van, menjünk el, kérdezzük meg Ravát. Elmentek és megkérdezték Ravát, amelléjúbik, de is jászú, valóban meg kell várni azt az időt, amennyi idő alatt én meg tudtam volna csinálni ugyanezt a munkát, tehát magyarul köteles vagyok megvárni ezt az időt, és nem volt igaz a Ravinának, amikor azt mondta, hogy rögtön lehet belőle hasznot húzni. Oké, ezt a kérdést lezártuk, és most visszatérünk a Misnának az utolsó állításához, ami egyben, ahogy ígértem is, kapcsolódik kifejezetten a következő két naphoz, az új évhez. Ugyanis az újévi liturgiáról lesz szó. Mit mondott a Misna végén Rabbi Dajsza? Ugye tegnap hosszasan beszéltünk róla, hogy mi az oka annak, hogy Rosh Hashana a két napos, az új év az két napos ünnep, pedig a Tórában egy napként van apostrofálva. Mi a dolog lényege, hogy mivel Rosh Hashana maga az új holdra esik, és az új hold az mindig kételyes, hogy milyen napon lesz, mert eshet 29 nap után, és eshet 30 nap után, ugyanis az holdújulás az mindig 29,5 nap. És mivel nem tudták előre, hogy mikor fognak jönni a tanúk, akik jelentik, hogy tegnap este láttuk a holdat, ezért végül is úgy alakult, hogy két napos ünnepről beszélünk. Most a kérdés az az, hogy később ez eleve... már eleve el lett rendelve, hogy két napos ünnep legyen, de mégiscsak volt itt egy bizonyos időszak, amikor egy szafek, amikor egy kételyről beszéltünk. Ugye mi volt a kétel? Hogy ma van Rosh Hashana, vagy holnap lesz Rosh Hashana? Második napján pedig az volt a kétel, hogy ma van Rosh Hashana, vagy tegnap volt Rosh Hashana? De mit mondott Rabbi Dajsza a Misna végén? Azt mondta Rabbi Dajsza, hogy ezért az imáinkban azt kell mondanunk, örökkévaló Istenünk, segíts meg minket, ha ma van Rosh Hajdes, akkor ma. Ha holnap lesz a Rosh Hajdes, akkor holnap.
A második nap pedig azt kell mondanunk, örökkéval Istenünk, segíts meg minket ezen a napon. Ha ma van, és hajnos, akkor ma. Ha tegnap volt, akkor tegnap. Magyarul ezt a Rosh Chodest, ezt meg kell említeni, és ezt a kételyt meg kell említeni a imánkban. Most a következő lesz itt ezzel az egésszel kapcsolatban a kérdés. Itt kétféleképpen is le... Ja, még a Mishnának a végéhez hozzájön, hogy a bölcsek nem értettek ezzel egyet. Most az itt a kérdés, hogy mivel nem értettek egyet a bölcsek, és hogy értsük, hogy mi a dilemma, hogy mi az, mivel nem értettek egyet a bölcsek. Itt kétféleképpen lehet értelmezni ezt az egész diskurzust. Rabbi Dajsza azt mondta, hogy az imáinkban úgy kell mondani az imát, hogy örökkévaló Istenünk, segíts meg minket ezen a szép napon, hogy haros, ha édes van ma, akkor ma, ha holnap, akkor holnap. Ugye, és ezzel nem értettek egyet a bölcsek. Mi az, amit mondott Rabbi Dajsza? Mi volt a lényege? Kétféleképpen lehet érteni. Az egyik az, hogy ki kell kötnöm egy ilyen feltételt, és jeleznem kell, hogy nem biztos, hogy ma van Rosh Hashanah napja. Mert lehet, hogy ma van Rosh Chodesh, akkor ma van Rosh Hashanah napja. Ha holnap lesz Rosh Chodesh, akkor holnap lesz Rosh Hashanah napja. A második napon ugyanígy kell mondani, ha ma van Rosh Chodesh, akkor ma van Rosh Hashanah napja. Ha tegnap volt, akkor tegnap volt Rosh Hashanah. Tehát a feltételes módot azt el kell mondanom. Ez az egyik lehetőség. A másik lehetőség, ami önmagában kérdés, hogyha még biztosan is tudnám, hogy ma van Rosh Chodesh, meg kell-e említenem a Rosh Chodesht a Rosh Hashanah-i imában. Az, hogy új hold van, azt meg kell említenem az új évi imában, vagy azzal, hogy azt mondom, hogy új év, az már magában foglalja az új holdat. És ez a kérdés, hogy miben vitatkoztak. Abban vitatkoztak-e, hogy feltételes módban kell az imát mondani, mert nem tudom, hogy melyik nap van a Rosh Chodesh, vagy abban vitatkoztak, hogy eleve meg kell említenem a Rosh Chodesht, meg kell említenem az újhold napját az újévi imáinkban. Csak hogy értsük, hogy miről van szó, az egésznek a logikája az, hogy amikor imádkozunk, amikor a rabbik elrendelték az imákat, és erről részletesen beszéltünk a Brachot traktátusban, amikor a rabbik elrendelték az imákat, akkor vannak bizonyos fix imák, a reggeli, a délutáni és az esti ima, amik paralel a reggeli áldozáshoz, a délutáni áldozáshoz és az esti áldozat égetéshez. Hogyha ünnep vagy különleges nap volt, akkor a szentélyben is egy plusz áldozatot hoztak, ezt hívjuk muszaf áldozatnak. A reggeli és a délutáni áldozás között volt egy plusz áldozás, a muszaf áldozás. A reggeli és a délutáni áldozat az minden nap ugyanolyan volt. A muszaf áldozás az eltért minden ünnepen. Hogyha volt muszaf, akkor sábeszkor más volt, ünnepen más volt, Rosh Chodeskor más volt. Most, hogy ennek ezzel párhuzamosan, vagy ezzel paralel, minden ünnepen betoldunk egy plusz imát. Ugyanúgy, ahogy a szentélyben betoldottunk egy plusz áldozatot, betoldunk egy plusz imát. A szentélyben volt egy plusz áldozat, aminek az volt a neve, hogy muszáf, akkor mi is betoldunk egy imát, aminek az a neve, hogy muszáf. Ez a muszáf, ez mindig eltér a különböző ünnepeken. A kérdés az, hogy a két ünnep esik egymásra. Akkor mit kell ezzel a muszáffal kezdenem? Hogyan kell ezt a muszáfot mondanom? Meg kell-e említenem benne mind a két ünnepet, vagy sem? És például, hogyha ugye milyen két ünnep esett egymásra, például esett szombat újholdra, akkor szombat és újholdról szól közösen a muszáf, illetve esett például Rosh Hashanah is újholdra, sőt nem csak esett, hanem ez mindig esik. Ez a kérdés, akkor meg kell-e említenem a Rosh Chodesht külön a Rosh Hashanah imában, vagy a Rosh Hashanah imával letudom a Rosh Chodesht is. Amar Rába, aki a Vinambé Rafuna, következőt mesélte Rába. Amikor a Funa tanházában, iskolájában tanultam, a következő kérdésben voltunk bizonytalanok. Mául Ászkés Rosh Chodeshben Rosh Hashanah. Külön meg kell említeni a Rosh Chodesh tényét a Rosh Hashanah imában, vagy sem? Kíven de halluki muszafin amrinan? Ugye az egyik oldalról két muszáfot hoztak ilyenkor. Rosh Hashanahkor volt Rosh Hashanahi muszáf áldozat, és volt Rosh Chodesh áldozat. És ezért
akkor az imáinkban is esetleg mind a kettőt meg kell említeni. Oly Dilma, azik karai nechada illele kánula illele kán. Vagy a másik oldalról, mivel Rosh Chodesh, mivel Rosh Hashana, az mindig Rosh Chodeshre esik, ugye? Akkor nem kell külön megemlíteni, hanem maga a Rosh Hashana megemlítése, az már a Rosh Chodesht is kipipálja. Amelan, tenisua, és erre azt mondta nekünk Rafuna. A választ erre a kérdésetekre megtaláljátok ebben a misnában, amit mi most idéztünk. Mit mondott ebben a misnában Rabbi Dajsza? Rabbi Dajsza, ime lifne a téva. Rabbi Dajsza azt mondta, hogy amikor valaki rossosan akkor imádkozik, akkor azt kell mondania, örökkévaló Istenünk, segíts meg ezen minket ezen a újévi napon, ha ma van Rosh Chodesh. Ha holnap, akkor holnap. Mit látunk ebből? My love, lehászké? Hogy meg kell említeni külön a Rosh Chodesht az ünnepnapban. És ezzel ugye nem értettek egyet a bölcsek. Magyarul nem kell megemlíteni. Ugye? Mert mi volt Rabbi Dajsza állítása, hogy meg kell említeni a Rosh Chodesht az imában, és a bölcsek nem értettek ezzel egyet. Halaká bölcseket követi, tehát nem kell megemlíteni. Erre azt mondták neki a tanítványok, nem, ez nem ezt jelenti. Eloi, lehasznais. Itt nem az a vita Rabbi Dajsza és a bölcsek között, hogy meg kell említeni a Rosh Chodesht, vagy sem, nem kell megemlíteni, mert mind a kettőjük szerint meg kell említeni. Nem ez volt a vita. Az volt a vita, hogy ezt a kikötést, ezt a feltételes módot, ezt mondani kell-e vagy sem. Rabbi Dajszának nem az volt a hidusja az állításának a lényege, hogy meg kell említeni, hanem az volt az állításnak a lényege, hogy ilyen feltételes módban kell említeni, és ezzel nem értettek egyet a bölcsek. Viszont azzal, hogy magát a Rosh Chodesht meg kell említeni a Rosh Hashana imában, mindenki egyetért, mondták a bölcsek. Mondták a tanítványaira Funának. Aki nem is tápra, mindegy tánni be Brájsza, vagy én a Jerebia is, és ha idős hadosim se kolasson a kula. Most ugye ezt az érvelést segíti az is, hogy van egy olyan Brájta, amiben az van följegyezve, hogy Rabbi Dajsza így járt el az év minden hónapjában. Mi az, hogy így járt el az év minden hónapjában? Bocsánat, így járt az év minden hónapjában, vele, hogy hajdula, és a bölcsek ott sem értettek vele egyet. Ija Márta Bislém, le hasznais, misum hachi, loj hajdulaj. Ugye, mit jelent az, hogy így járt el az év minden új holdján? Feltétlenül azt jelenti, hogy feltételes módban mondta, ugye, mert az új hold napja is állandóan kérdéses volt abban az időben, mert nem tudtuk, hogy melyik napra esik az új hold. És ezért ő azt mondja, hogy az imában ő minden egész évben így csinálta, hogy feltételes módban mondta. És ott sem értettek vele egyet a bölcsek szerintük, ott sem kellett feltételes módban mondani. Tehát akkor ezek szerint a vita az a feltételes módról szól, és nem arról, hogy meg kell említeni Rosh Chodesht a Rosh Hashana imában. Mert ha a vita az arról szólt volna, hogy meg kell említeni a Rosh Chodesht a Rosh Hashana imában, akkor mit jelent az, hogy ugyanez a vita ismétlődött az év összes többi Rosh Chodesh napján? Az év többi Rosh Chodesh napján nincsen Rosh Hashana. Akkor a vita biztos, hogy nem ez volt, hanem a vita az volt, hogy feltételes módot kell használni az újhold említésekor, vagy sem. Ezek szerint mindenki egyetért, hogy magát, a Rosh Chodesht meg kell említeni Rosh Hashana, akkor a vita csak az, hogy feltételes módot kell használni, vagy sem. Vele máj, lehasznész, lamali, liflugi, betárté. Oké, de a Talmud azt mondja, rendben van. Tehát akkor ezek szerint Rabbi Dajsza és a bölcsek vitája arról szólt, hogy feltételes módban kell-e említeni a Rosh Chodesht. Mivel nem tudom, hogy melyik nap van Rosh Chodesh, 30. napon vagy a 31. napon, nem tudom, hogy mikor van holdújulás, azért az imájban mind a két napon említsen meg, mondja Rabbi Dajsza, feltételes módban említsen meg, bölcsek szerint pedig normálisan említsen meg. Ez a vita. De akkor minek vitatkozni ezen két helyen is? Vitatkoznak egyszer Rosh Hashana napjával kapcsolatban, és vitatkoznak egyszer az év összes többi Rosh Chodesh napján. Ha tényleg erről szól a vita, akkor miért kell két kontextusban is vitatkozni? Szricha, de ilyesmilyen Rosh Hashana, hava minaba hakam nidrabbana, de laj misum, de azt mondja, zulzulbe. Azt mondja, Talmud nagyon egyszerű. Mind a két helyen kell, hogy vitatkoznak. Miért? Mert ha csak Rosh Hashana kapcsán lenne ez a vita megemlítve,
akkor azt gondolhattam volna, hogy Rosh Hashanah napjával kapcsolatban a bölcsek azt mondják, hogy nem kell feltételes módot használni a Rosh Chodesh kapcsán. Miért nem? Nem azért nem, mert általában nem kell, csak itt nem kell. Miért? Mert attól tartottak, hogy az emberek, ha észreveszik, hogy tulajdonképpen nem is biztos, hogy már Rosh Hashanah van, mert az egész egy feltételes módban van megemlítve, akkor komoly tanul fogják venni az ünnepet. De amúgy az összes többi Rosh Chodesh napján, az összes többi Rosh Chodesh újhold napján, ami nem esik ünnepre, ott lehet használni a feltételes módot, mert ez a veszély nem áll fenn. És ezért, mivel ezt gondolhattam volna, kell a vitát kibontani a többi helyen is. És azt kell mondani, hogy nem csak Rosh Hashanah napján mondják azt, hogy nem kell feltételes módban mondani, hanem az év többi napján is ezt mondják. Az év többi Rosh Chodesh napján is. Oké. Miért nem mond, akkor hagyjuk el a Rosh Hashanah-i részt, és mondjuk azt, hogy miért nem kellett, miért nem volt elég, hogy vitatkoztak a Rosh Chodesh feltételes módján történő említése kapcsán az összes többi Rosh Chodeshnél, és ez elég lett volna, innen tudtam volna a Rosh Hashanah-t is. Miért? Mert akkor meg azt gondoltam volna, hogy esetleg Rabbi Daisa a Rosh Hashanah napjával kapcsolatban egyetért a bölcsekkel, mert ő is tart tőle, hogy esetleg komoly tanul fogják venni az ünnepet. És ezért kellett mind a két helyen említeni a vitát, tehát mind a két helyen vitatkoznak arról, hogy feltételes módban kell mondani, vagy nem kell feltételes módban mondani. Szíha. Oké. Akkor mindenképpen mi az a végkövetkeztetés, amire jutottunk egyelőre, hogy Rosh Chodesht meg kell említeni a Rosh Hashanah-i imában. És nem tekintjük úgy, hogy a Rosh Hashanah-i említés, a Rosh Hashanah említése az már teljesíti, vagy az magában foglalja az új holdat is. Most ezzel kapcsolatban fog következni egy ellenvetés, de ahhoz, hogy az ellenvetést értsük, először érteni kell egy másik vitás kérdést is. A másik vitás kérdés az az, hogy Bét Hillel és Bét Sámály között áll fenn ez a vitás kérdés. Méghozzá az, hogy amikor azt mondjuk, hogy valamit meg kell említeni az imában, akkor ez egy önálló áldásban kell, hogy történjen, vagy elég a szövegben korporálva megemlíteni. Tehát ha például azt mondom, hogy a muszákban meg kell említeni ezt is, meg azt is, mondjuk ha szombat és a Chodesh egy napra esik, akkor ez azt jelenti-e, hogy egy külön áldást kell mondanom a Rosh Chodeshre, hogyha azon a véleményen vagyok, hogy a Rosh Chodesht meg kell említeni a muszaf imában, és ráadásul ebben a kérdésben mindenki így gondolja, mert ugye a szombat és a Rosh Chodesh az két külön dolog, akkor ez azt jelenti, hogy egy külön áldást kell mondanom a Rosh Chodeshre, vagy csak elég a Rosh Chodesht belevennem a főszövegébe a szombatról szóló résznek. Ugye, hogy néz ki az imánk egy átlagos sábeszkor? Egy átlagos sábeszkor a muszáf amidánk az olyan, hogy hét áldásból áll. Ugye, van az első három áldás, az utolsó három áldás, ami minden amidában ugyanolyan, és van a középső áldás, ami az adott muszáfnak a törzse, a lényege. Most vita van arról Bét Hillel és Bét Sámály között, hogyha a Rosh Chodeshre esik mondjuk a sábesz, akkor a muszáf imának, a muszáf amidának ez a középső része, ez egy áldás vagy két áldás? Mindenki egyetért, hogy külön is említést kell tennünk a Rosh Chodeshre. De Bét Hillel azt mondja, hogy ezt elég belerakni ebbe a törzszövegbe, kibővíteni a törzszöveget, és aztán az áldás legvégén azt mondani, is megemlíteni a sábeszt és a Rosh Chodesht. Bét Sámály azt mondja, hogy nem. Egy külön áldás kell a Rosh Chodeshnek. És ezért nem hét áldásból állna az Amida egy ilyen esetben, hanem nyolc áldásból. Oké. Okay. Nézzük meg, hogy mi van akkor, ha Rosh Hashanah sábeszre esik. Erről szól Bét Hillel és Bét Sámály vitája, amit mindjárt idézni fogunk. Ha Rosh Hashanah sábeszre esik, akkor egy Rosh Hashanah-i muszáf normál esetben nem hét áldás. Ez az egyetlen olyan muszáf, ami nem hét áldásból áll, hanem kilencből. Miért?
mert a Rosh Hashanai muszávban van három az elején, három a végén, három-három, és középen nem egy van, hanem három. Miért? Mert van Zichroinos, Soifrois, és Malchius. Királyságok, emlékezések és sófárok. Van három részből áll a középső része a Muszáf Amidának. És ezért három, és három külön áldásban. Ugye tulajdonképpen az egész Muszáf Amida úgy van fölépítve, hogy van egy része, a középső részek, van egy része, ami arról szól, hogy az örökkévaló a király, egy áldás. Van egy része, ami arról szól, hogy az örökkévaló megemlékezik rólunk, még egy áldás. Van egy része, ami arról szól, hogy az örökkévaló milyen jelentőséget tulajdonít a sófárfújásnak. Ez a harmadik áldás. És ezért normál esetben egy Rosh Hashanai muszáf, az kilenc áldásból áll. Most, mit mond Bét Sámály? Ha Rosh Hashana Sábeszre esett, akkor a Sábeszt azt egy külön áldásban meg kell még említeni a muszáfba. És így tíz áldásból állna a muszáf amida, és nem kilencből. Most, ha igaz lenne az, hogy a Schoidest még külön meg kell említeni a Rosh Hashanai áldásban. Ahogy ti is mondtad, ahogy az előbb azt mondtuk, hogy ebben tulajdonképpen mindenki egyetért, és csak az volt a kérdés Rabbi Doisza és a bölcsek között, hogy feltételes módban, Lajusza szerint feltételes mondatszerkezetben kell-e fogalmaznom, vagy sem. De az, hogy meg kell említeni a Schoidest, az biztos. Akkor Bét Sámály szerint nem tíz áldást kéne mondani egy ilyen esetben, amikor Rosh Hashana Sábeszre esik, hanem 11-et. Kellene mondani a 9 normált, egyet a Sábesznek, és egyet a Rosh Hashanának. De mivel Bét Sámály nem ezt mondja, hanem azt mondja, hogy csak 10, és Bét Hillel meg azt mondja, hogy 9, akkor ebből látjuk, hogy nem kell külön áldás a Rosh Hashanának. Rosh Hashana napján. Amar Rav Zeira, Sájni Rosh Chodesh. Amar Rav Zeira. Sájni Rosh Chodesh. Mit tojik se kölyle le Sáhrisz ve Árvisz? Töjlen nem, miben muszafim. Én azt mondjam, Zéra nem. Ebben nincs igazad. Miért? Mert Bét Sámály ugyan azt mondja, hogy minden említés a muszávban, ez egy külön áldás kell, hogy legyen. Tehát például, hogyha Sábesz és a Schoides egy napra esett, akkor Bét Sámály szerint, ez nem egy jó példa, a Sábesz és Rosh Hashana egy napra esett, akkor a Sábesznek egy külön említés kell. Tehát, és szerint ez a külön említés azt is jelenti, hogy egy külön áldás. De ettől még Rosh Chodesh kapcsán azon a véleményem van, hogy nem kell egy külön áldás neki, hanem elég egybe vonni a többivel, és ezért van azon a véleményem, hogy csak 10 áldás elég egy olyan Rosh Hashanán, ami szombatra esik, mint például a mostani Rosh Hashana. Miért? Mert a Rosh Chodesht így is úgy is az összes többi imában is, a reggeliben is, a délutániban is belevonjuk a szövegbe, akkor így a muszábban is elég belevonni, és nem kell külön egy áldás még a Rosh Chodesre is. Azt mondja a Talmud, Umis, Leulebe, Samaj, Köyled, Valtány, Rosh Chodesh, Halilbe, Sábe, Sába, Jömim, Mispále, Smojna, Vészilelemi, Mispále, Seva. Azt mondja a Talmud, ez egy butaság. Miért? Mert látjuk, hogy Bét Sámály abban és Bét Hillel arról is vitatkoznak, amikor simán egy Sábeszre, Schoidesre esik, és akkor ilyenkor Bét Sámály azt mondja, hogy a Schoidesnek kell egy külön áldás. És a Muszáf Amida nem 7, hanem 8 áldásból áll. És Bét Hillel az, aki azt mondja, hogy 7-ből. Magyarul továbbra is azt látjuk, hogy Bét Sámály szerintem valamit meg kell említeni, akkor azt külön áldásban kell megemlíteni a muszában. Ha pedig így van, akkor azt látjuk, hogy ha Bét Sámály azt gondolta volna, hogy meg kell említeni a Schoidest Rosh Hashana napján,
akkor nem 10 áldást írt volna elő egy Sábeszre eső rossosan a napján, hanem 11-et. És mert nem ezt írt elő, ebből tudjuk, hogy nem kell megemlíteni külön a Schajdes rossosan a napján. És ez különben a törvény, rossosan a napján nem kell külön megemlíteni a Schajdest, hanem az magába foglalja a Schajdest maga az új év említése. És természetesen például most, hogy szombatra esik rossosan, nem kell egy külön áldás az Amidában, egy külön áldás a Sábeszre, a Sábeszt belevonjuk a szövegbe magába. Most itt kérdezi a Klári, hogy a ma esti gyertyaításnál szombatra és ünnepre mondjuk az áldást. Igen. Minden, amiről eddig beszéltünk, az az Amidának az áldásai. A gyertyagyújtás egy másik kérdés, tehát a gyertyagyújtásnál külön meg kell említenünk hogy külön áldást érdemel a Sábesz és a Rosh Hashana, tehát ma három áldással kell majd a gyertyát gyújtani. Rosh Hashana említése, Sábesz említése és a Shehiyanu, amiről különben mindjárt szó lesz itt külön is. Larisszára visszatérve, azt mondott, hogy a feltételes móddal magának az ünnepnek létezésében beáltában kételkednék, ami nem igaz. Ebben szerintem tévedsz. De pont ez a lényeg. Azért volt a feltételes mód, mert nem tudom, hogy Rosh Hashana napja ma van, vagy holnap van és tegnap volt, tehát hogy másnap meg nem tudom, hogy ma van, vagy tegnap volt, és ezért a szövegben azt mondja Rabbi Doisza, hogy feltételes módban kell fogalmazzak. Úgyhogy szerintem akkor mégiscsak feltételes mód a helyes kifejezés. Oké, mégis a Talmud azt mondja, Kashe, ez tényleg egy jó érvelés, és akkor azt kell, hogy mondjuk, hogy a történet legvégén bölcsek és Rabbi Doisza nem csak a feltételes módban vitatkoztak, hogy feltételes módban kell említeni Rosh Chodesh, Rosh Hashana napján, hanem eleve meg kell említeni. És a bölcsek azon az állásponton voltak, hogy nem kell megemlíteni, tehát, és valóban ez a halaká, nem kell megemlíteni Rosh Chodesh-t Rosh Hashana napján. Talmud megy tovább, és most visszautal arra, hogy eleve meg kell említeni a Rosh Chodesh-t a reggeli és a délutáni imában, külön bele kell vennünk az említését a ima törzsszövegében a Rosh Chodesh-nek. Tehát, még egyszer, ugye normál esetben, hogyha a hétköznap van, és hétköznapra esik az új hold, akkor az új holdat hol említjük meg az Amidában? A Recé kezdeti áldásban, a 17. áldásban. Jáleve javaj be. Ja, ha szombat van, akkor manapság hogy csináljuk? A reggeli és a délutáni imában, és az esti imában, ugyanez van, csak jáleve javajt mondunk. De most úgy tűnik, hogy van egy vélemény, aki szerint a reggeli és a délutáni imában nem csak a jáleve javajban kéne megemlíteni a Rosh Chodesh-t, hanem a törzsszövegében az Amidának, tehát a középső áldásában külön kellene ennek szentelni egy említést. Kajle látszma itt a noi, de tányos sábrás kalli ezbe is kajdese, bihola sem majd áldom sáksz minnyi, hamis pálak a dárk és sáma vejem, én nem újra beállva ide. Ebből ez a mi baj ide, mi laj, ammár, mag zinni na iszre, muszafi mászka, mis a sábrás, mis a sábrás, vagy még dusz, hogy olyan beemtelem, sem meg ám liel, remis mellem, na iszre, vagy ekelem, reik, reimlim. Kölöm, akim, s az akuk se vá, Mászkér besél Sábesz, mert számos a Sábesz, hogy még dusz, azt jön beemcá. Ez egy vita. Vita a Brájtában. Az első vélemény szerint úgy kell csinálni, hogy mi is csináljuk, hogy a reggeli, a délutáni és az esti, vagy az esti reggeli délutáni imában, a Rosh Chodesh, az csak a jáleve javajban említjük meg, és nem a középső áldás törzsszövegében. Rabbi Shmuel és Rabbi Yochanan Brajka azt mondják, hogy a törzsszövegben is meg kell említeni. A reggeli, az esti, a reggeli és a délutáni imában is. Oké. Máj háve a le, amár a frizdazi kore nechod öjle lekánu lekán, mechén amár a ába, azi kore nechod öjle lekánu lekán. Végülis a Talmud szeretné összefoglalni akkor ezt az egészet, és azt mondja, akkor végül is mi a halakhá? Talmud azt mondja, a halakha az az,
hogy Rosh Hashana napján, ahogy mi is az előbb már mondtuk, nem kell külön megemlíteni a Rosh Chodesh-t, hanem egy megemlítés, a Rosh Hashana említése az magában foglalja már a Rosh Chodesh-t, és hiszen Rosh Hashana az év eleje, az mindig az év, a hónap eleje is. Most egy új kérdés merül föl, és ez pedig a Sehiánunak a kérdése. A Sehiánu az ugye az az áldás, amit a különleges alkalmakra mondunk. Ugye, mikor mondunk Sehiánut? Ha eszünk egy új gyümölcsöt, ha vettünk egy új ruhát, és az ünnepeken is mondunk Sehiánut. Ugye a kidusban, a kidus végén mondjuk a Sehiánu áldást. A kérdés az lesz, hogy ezt a Sehiánu áldást, ami úgy hangzik, áldott vagy törökkéve Istenünk a világ királya, aki megéltetett, megtartott, és Sehiánu kívánni, és elhozott minket erre az időre. Ugye az, ezt hívjuk zmannak, ugye az idő különlegessége szóló áldás. Ezt az áldást ünnepekkor kötelesek vagyunk mondani, de ünnepnek számít-e Rosh Hashana és Yom Kippur ebből a szempontból? Miért ne számítaná ünnepnek? Az is ünnep. Mit hívunk ünnepnek? Regalim. Regalim, Sala is Regalim, az ugye elsősorban a három zarándok ünnepre vonatkozik. Három zarándok ünnep, a sátoros ünnep, a Pészach ünnepe és a Sávolt ünnep. Ugye tulajdonképpen a Tóra szerint tulajdonképpen csak öt ünnepünk, vagy hat, öt és fél ünnepünk van. Ugye van a három zarándok ünnep, a Sávolt, a Pészach és a sátoros ünnep, és itt a sátoros ünnep végén ugye van a Sminia Ceret, ami egy mondjuk azt, hogy félig különálló ünnep, mert mégis azért a Szukotthoz tartozik, de maradjunk abban, hogy három és fél. És ezen kívül van a Rosh Hashana és a Yom Kippur. Mivel más a Rosh Hashana és a Yom Kippur, hogy ez nem zarándok ünnep. Miről szól? Ugye maga a három zarándok ünnep az mind a kivonulásról szól, az egyiptomi kivonulásról, vagy azzal kapcsolatos. Rosh Hashana és Yom Kippur az a világ teremtéséről szól, a megtérésről szól, és így tovább, és így tovább. És maga a Tóra nem nevezi ünnepnek, vagy ünnepnek nevezi, nem nevezi regalimnak. A regalim szó, mint mi zarándok ünnepnek szoktunk fordítani, nagyon találóan, mert az a szó, hogy regalim az lábat jelent, lábak. Ugye, lábbal mentek, zarándokoltak föl, de valójában különben a regalim az manimot, időket jelent, és ezért is jelent. És ezért azt gondolhat, abból indulunk ki, hogy esetleg a Sehiánu áldást az csak a három zarándok ünnepen kell mondani, és nem kell mondani Rosh Hashanakor és Yom Kippurkor. Ez a kérdés, ami most fölmerül. Amen Rába, ki ha vinnom én Ráb Funa, azt is mesélte Rába, hogy amikor a Funánál tanultunk, akkor fölmerült egy másik kérdés is. Máulaim ábrás a Sanevi Miki Purim. Kell-e mondani zmánt a Sehiánu áldás, Rosh Hashana napján és Yom Kippur napján? Kivendem zmán le jaszi, kivendem zmán le zmán aszi, amrinna, noin dilma, kivendem le ikre, galim le amrinna. Az egyik oldalról, ez is egy különleges alkalom, ami csak időről időre van, nincs minden nap. Ugye évben, egy évben egyszer van Rosh Hashana, egy évben egyszer van Yom Kippur. Ezért azt gondolhatnám, hogy kell mondani a zmán áldást, a Sehiánu áldást. A másik oldalról viszont ezeket a napokat nem hívjuk regalimnak, zarándok ünnepnek, zmánnak, időhöz, vagy időnek. És ezért talán mégse kellene mondanom. Ki azt mondja, hogy Júda, annak, ha dátanám, hogy mind a zmán, azt mondta erre Rav Júda, gyerekeket, Sehiánu áldást, azt arra is mondhatok, hogy eszek egy új tököt. Miért nem mondhatnám Rosh Hashana és Yom Kippur napján? Mindig van egy különleges, egyedi, nem gyakran ismétlődő dolog. Arra mondhatom azt Sehiánut. Szerintem nem érted. Amelére suszlaik, ami baj elé. Kik ami baj elé, ki hajva. Én nekem nem az a kérdés, hogy lehet-e mondani, hanem hogy kell-e mondani. Amelére Ráv Smuel, de amelére te vágj, én nem nincs már, és se galim. Mert az volt a válasz, Ráv is és Smuel is azt mondják, hogy kötelezően csak a három zarándok ünnepen kell mondani a Sehiánu áldást. De a Talmud ezt nem hagyja annyiba. Mészvei, tényli, hellek, lesíve, vagy ám lesmajna. Van egy mondat, akkor Heletben, a Salamon király azt mondja, adjad meg a tiszteletet a hetediknek és a nyolcadiknak. Ugye alapból a hetedik és a nyolcadik mit jelent? Rabbi Lezer, hogy miért Siva elő, Siva jemébre is, és majd elő, és majd nem mila? Rabbi Lezer szerint mit jelent? A 7 és a 8. A 7 azt jelenti, hogy a
teremtés 7 napja, a 7. napnak adjál tiszteletet a Sábesznek. A 8 azt jelenti, hogy a születés utáni 8 nap, a 8. napnak adjál tiszteletet, mert az a különbözés napja. Rabbi Yeshua viszont másképp értelmezi ezt. Rabbi Yeshua, imér, siva, ero, siva, imér, pészák, smajna, smajna, imér, hák. Rabbi Yeshua szerint itt az ünnepekről van szó. A 7 az a pészák 7 napja, a 8 az a szukot 8 napja, és én meg gámle rá, viszont szereszve, és sajnálom én még pólém, és amikor azt mondja, hogy úgy fogalmaz, hogy adjál tiszteletet a 7-nek és a 8-nak is, az és is, az Rosh Hashana és Yom Kippur. És ezért adjál tiszteletet a 7-nek és a 8-nak is, az magában foglalja az összes ünnepet, beleértve a Rosh Hashanát és Yom Kippurt. My love, lesz man! Mit gondolt nyilván a Yeshua, hogy mit jelent, vagy mire gondolt, amikor azt mondta, vagy így értelmezte ezt a mondatot a Koheletben, hogy adjál tiszteletet a 7-nek is és a 8-nak is. Nyilván arra gondolt, hogy adjál tiszteletet, és mondd el a Sehiánu áldást. Azt mondja, Talmud nem. Laj, le bracha. Azt mondja, nem erről van szó, hanem arról, hogy csináljál kidust. Ezeken a napokon kidust kell csinálni. Hachinami mi sztábra, de iszálkadájtak zmán, zmánkol siva miika. És logikus is, hogy ő bocsánat, nem a kidusról van szó, hanem arról, hogy az ünnepben, a ünnepi imában említsd meg. Oké. Tehát akkor még egyszer. Rabbi Yeshua úgy értelmezte ezt a mondatot, hogy adjál tiszteltet a 7-nek is, a 7-nek és a 8-nak is, hogy ez magában foglal az összes ünnepet, beleértve a Rosh Hashanát és Yom Kippurt. De nem tudjuk, hogy mit jelent az, hogy adjál tiszteletet. Azt gondoltuk, hogy esetleg a Sehiánut jelenti. Azt mondtam, hogy nem. Lehet, ez csak a ünnepi imában való említés jelenti. És logikus is, hogy így legyen. De iszálk a dájtak zmánkol siva miika. Mert hogyha a Sehiánuról beszélünk, a Sehiánut nem kell mondani az ünnep mind a 7 napján, vagy az ünnep mind a 8 napján, hanem csak az első napján. Azt mondtam, hogy nem igaz. Valami kásari illai, mi varichai, nem, mi varichna machmelai leurcha. Mert arról van szó, hogyha mondhatod mind a 7 nap, hogyha elfejtetted mondani az első nap, akkor mondhatod az ünnep másik napján, elfejtetted mondani a másik napján, elmondhatod a harmadik napján. Azt mondtam, na jó, de van egy probléma. Hogy mondhatnám el a másik napján, meg a harmadik napján, amikor nincs bor? Ezt mindig egy pohár borra, a pohár borra mondott kidus után mondom a Sehiánut. De az ünnep másik, harmadik, negyedik napján nem csinál kidust. Szóval tanultál, hogy káserisz lejjel észrek azt, hogy mi a probléma, lehet nem mondasz kidust? Így áll egy pohár bort, és elmondod rá Sehiánut. Azt mondja a Talmud, oké, a tínak, hát szeresz rösesonna. Jön mi Kippur, mi helyi javid? De eleve, ugye, Yom Kippurkor, hogy mondhatnék áldást a borra, és hogy mondjam rá Sehiánut? Most egy másik problémát futunk bele. Ha azt mondod, hogy Sehiánut kell mondani rösesonna és Yom Kippur napján, és Yom Kippur napján hogy mondhatnék Sehiánut? Amikor Yom Kippurkor nincs kidus, nem szabad enni, nem szabad inni. Azt mondja a Talmud, esetleg íme varecha léve sasszilé, esetleg akkor mondjuk el a kidust Yom Kippur előtt, még az ünnep bejövetel előtt, és akkor mondjuk el a Sehiánut. Kivendam, ez man kavli a léve asszilé. Ez nem jó, mert ha elmondasz egy kidust egy ünnepre, meg az ünnep bejövetele előtt, azzal előre hozod a bejövetelét. De amelé rab jirmirab ába mimba dálatva, amelé léve imba dálna. Ahogy látjuk, hogy volt egy történet egyszer, hogy Ráv korábban mondott kidust, korábban imádkozott, mint hogy a szombat bejött volna a csillagászati szempontból, mielőtt lemet volt a nap, és a Birmi azt mondta neki, te korábban befogadtad ezzel a szombatot, ugye most már neked szombat van? És ő azt mondta, igen, nekem már szombat van. Tehát, hogyha a Yom Kippurra csinálnánk úgymond egy kidust, még a Yom Kippur bejövetele előtt, azért, hogy elmondhassuk a pohár borra a Sehiánu áldást, akkor a Yom Kippur már eleve bejönne a kidus által, még mielőtt a Sehiánu az odaérnénk. És akkor már nem lehetne inni. Akkor esetleg egy másik megoldás, le varecha leve lamche. Esetleg mondjon áldást, csináljon kidus Yom Kippurkor, és adja oda a kiskorúnak, hogy ő igye meg a bort. Ami varechcaich. Bocsánat, nem a kiskorúnak, hanem csak tegye félre a bort, ne igyon belőle. Azt mondja, az se lehet, mert amikor egy kidus mondunk egy pohár borra, akkor a borból kell kóstolni. Azt mondja, jó, akkor adjuk oda egy kiskorúnak, és ő kóstolja meg. Azt mondja, azt meg nem lehet, miért, mert nem akarjuk a kiskorút rossz dolgokra, félrevezető, félreértető dolgokra nevelni.
esetleg megszokná, hogy csak így lehet inni Jom Kipurkor. Máj hava le, és a dróra, banan, lerávjén már, szába, kámédráv, hízra, málajén, medrös, a sát. Nem tudták, hogy mi a megoldás. Nem tudták, hogy most lehet mondani a sehjánot, kell-e mondani a sehjánot rossosan, akkor és Jom Kipurkor, vagy nem kell mondani a sehjánot. Erre elküldtek Rav Chizdához, menjen el, menjen, és elmentek Rav Chizdához, Rosh Hashana erőestjére. Akkor meglátta őket, meglátta Rav Jémárt, akit elküldtek Rav Chizdához, meglátta Rav Chizda, azt mondta, hogy gyanús, hogy te most eljöttél hozzám. Zil Chaze Heichi Avid Uvda, Ta Emallan, Ki Chaze Amelei, bocsánat, még egyszer csak a történetet. Tehát nem tudták, hogy mi a válasz. Nem tudták, hogy mi a válasz erre a kérdésre. Rosszasan akkor kell-e mondani sehjánot, vagy sem. Erre azt mondták, Rav Jémárnak, menj és nézd meg, hogy mit csinál Rav Chizda. Akkor megérkezett Rav Chizdához, akkor Rav Chizdának gyanús volt, hogy Rav Jémár mit keres nála. Azt mondta, da luja le ritva rafszolar be duchtei. Azt mondta, valaki fölemel egy vizes fát, azt nyilván azért emeli föl, mert a helyére szükség van. Magyarul azt akart neki mondani, biztos azért jöttél, nem azért emeli föl a fát, mert el akar égetni, nem azért jöttél hozzám, mert meg akartál látogatni, de valami hátsó szándékod volt. Biztos meg akarod tudni, hogy én mondom-e a sehjánu áldást, vagy sem. Ájtulé, kassa de hamra, kádis, amazmán. És tényleg mi történt? A Frizdának hoztak egy pohár bort, elmondta a kidust, és elmondta a sehjánu áldást is. És mi a halakha, vagy hilkassa, émérz mámrös, a sanemi, miki purim, az a halakha, hogy az ember Rosh Hashanakor és Jom Kipurkor is mondja a sehjánu áldást, hilkassa zmán, émérz a filabisuk, és a halakha az is, hogy nem kötelező egy pohár borra a kidusnál mondani a sehjánut, hanem az embernek eszébe jut, hogy nem mondta a kidusnál, akkor még az utcán is mondhatja. És tényleg Jom Kipurkor, amikor nem csinálom a kidust, akkor emlékezzünk vissza, ha nem tudunk visszaemlékezni, akkor majd eljövünk a zsinagógába Jom Kipurkor, akkor látni fogjuk, hogy a sehjánu áldást azt a Kol Nidré végén mondjuk, természetesen mindenféle bor nélkül. Tehát akkor összefoglalva az egészet, a sehjánu áldást az kötelező mondani mind a három zarándok ünnep első napján, ha elfelejtett a kidusnál, ha elfelejtettem, akkor lehet később mondani akár kidus nélkül, Rosh Hashana és Jom Kipur napján is mondani kell, és Jom Kipur napján természetesen nem kidussal mondjuk, mert Jom Kipurkor nincsen kidus, hiszen böjt nap van, böjtölnünk kell. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, mindenkinek kívánok egy édes, boldog, egészségben, sikerekben gazdag új évet, aki tud, az azért jöjjön el, imádkozni Rosh Hashana napján, ha nem tud imádkozni, hogy nem akar együtt lenni még a szabadtéren, a sátorban, szabadtéren sem másokkal a vírus miatt, az eljöhet csak a sófárfújásra, az Óbudai zsinagógában délben lesz, és aztán vasárnap délben, és aztán este 6-kor is lesz a Rozbaninnál a Dunaparton, de még azt hiszem, hogy tulajdonképpen minden budapesti kerületben lett szervezve, a zsidó.com-on meg lehet nézni. Mindenkinek egy boldog és sikeres új évet kívánok. Én még lehet, még van egy kis esély rá, hogy esetleg ma délután bejelentkezünk a következő DAF-fal, ugyanis előre kell dolgoznunk egy kicsit az ünnep miatt. Ha nem fog ez megtörténni, akkor majd pótoljuk az ünnep után, de erről még fogunk jelzéseket adni. Mindenkinek Sana Tova, Umetuka, mindenkinek egy jó beírást és jó bepecsételést, egy édes és jó évre.